Az Audi Hungária több mint 20 éve kezdte meg működését a találkozások városában, Győrbe. Évente közel 2 millió motort, 160 000 autót gyártunk a legkorszerűbb technológiai megoldások segítségével, és büszkék vagyunk arra, hogy immár több mint 11 000 munkatárs lehet részese a haladás technikájának. 2013. decemberre óta dolgozom az Audi Hungáriánál, méghozzá a kísérleti motorgyártó központban. Ezen a részlegen, a műhely részlegén vagyok CAD/CAM mérnök. Olyan technológiai kísérleteket, kísérleti megmunkálásokat végzünk, amelyeket majd jövőben a széria megmunkálásban lehet alkalmazni. Azt vizsgáljuk meg, hol van az a határ, amit még a szerszámgép minőségromlás nélkül elvisel. Ezeket a kísérleteket a fejlesztéssel, illetve a szerszámbeszállítókkal együtt végezzük. Készüléktervezéssel foglalkozom, 3D-s modellező szoftverben készítem el ezeket. Ugyanebben a szoftverben 3D-s szerszámpályákat hozok létre, ezeket leellenőrzöm, tesztelem, hogy működni fog-e kint a szerszámgépeken. Ezeket a programokat a gyakorlatban is átviszem a szerszámgépre, és ott leteszteljük, illetve a kísérletek folyamán fel is használjuk ezeket a programokat. A folyamat végén egy prezentációt készítek, és a fejlesztéssel közösen kiértékeljük a munkát. Területünk fokozottan támogatja a szakmai fejlődésünket, hiszen itt új technológiákat, új megmunkálási eljárásokat alkalmazunk, amiket az egyetemen vagy az iskolákban nem tanulhattunk meg. Erre jó példa, hogy folyamatosan járunk továbbképzésekre, szerszámbeszállítókkal folyamatosan tartjuk a kapcsolatot, az új információkat mindig megkapjuk, illetve kiállításokra is gyakran eljutunk. Azért szeretek az Audi Hungáriánál dolgozni, mert itt azt csinálom, amit szeretek csinálni. Mint munkahely számomra egyből az jut eszembe, ami a kísérleti motorgyártó központnak a jelmondata, hogy Wir machen Zukunft, azaz mi építjük a jövőt.